Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, mindenkinek nagyon boldog új évet, és azt gondolom mindhárman kijelenthetjük, hogy sose legyen rosszabb évünk így 2019-ben, hiszen két olyan autó áll mellettünk, amit elképesztő módon vártunk mi is, és vártatok ti is. Nagyon kértétek a GT-t gyakorlatilag azóta, mióta a Lap Timing létezik, az M5-öt pedig azóta, mióta az új M5 létezik. Azóta várjátok. Az M5-tel fogunk kezdeni, és nem lehetne autentikusabb ember mellettem, aki ezt az autót be tudná mutatni, mint az, aki gyakorlatilag mióta ez az autó van, nem szállt ki belőle. Nagyon sokat, de néha, mert néha kell aludni is. Csabi, borzalmasan sokat mész a BMW kötődésed miatt M5-tel, mesélj erről az új technikáról. Ez az új M5-ös, most már tavalyi modell. Most már egy hete. Most már egy hete tavalyi modell. Gyakorlatilag 4,4 literes V8-as biturbo motorja van, ez még ugyanolyan is lehetne, mint a régi, de nem, ez egy új fejlesztési motor. Ami igazán a lényeg, a különbség az előző F10 és e között, hogy ez már MX-Drive rendszerrel van szerelve, tehát ez már egy összkerékhajtású modell, ami kikapcsolható természetesen, vagy hát nem természetes, de azért a BMW rajongók örülnek neki, akkor lehet jó farolgatni vele továbbra is. Viszont ha köridőről van szó, akkor mindenképp a 4 kerékhajtású módot javasolnám. Ebben egy 8 sebességes automataváltó van, most már nem dupla kuplungos. Ennek ellenére a váltási idő az szenzációsan jó, szerintem tényleg nagyon harmonikusan mozog az autó. Nem lett nehezebb, mint az előző M5, annak ellenére, hogy összkerékhajtású, tehát alapból az új 5-ös az ugye egy kb. 100 kg-mal könnyen, mint az F10 volt, az előző generáció, ezért az M5-ös még az összkerékhajtás ellenére se lett nehezebb, egy picit erősebb, nagyon stabil, nagyon jó a tapadása, viszont azért közel 2 tonna így is, ezt mindenképpen meg kell jegyezni. Én elég sokat mentem már versenypályán az új M5-össel, nagyon jól megy, de hát azért pont ezért a féktávokat úgy meg kell tisztelni, és természetesen a kanyar dinamikát is ennek megfelelően kell megválasztani, hogy azért 2 tonna, az érződik. A maga kategóriájában rendkívül gyors autó, de abszolút értékben nem gondolom, hogy a leggyorsabb autó. Én már a kommentelőket látom magam előtt, hogy jó, még nem is mentek vele, már elkezdi megvédeni a BMW. Várod-e tőle azt, hogy abszolút időt tud menni az utcai autók között? Ugye nem. Porsche R8 nem tud. Nem. De mondjuk az RS5 és a Giulia QV abszolút. Tehát azért én nagyon szeretném, hogy minél előrébb legyen, de azért azt nem hiszem, hogy abszolút időt tud menni. Jó. 2 mondatban, Jánosom, hiszen azért láttál már te is Bajor márkát. Igen. Ugyanez az autó volt nálam, csak nagyon hamar a hátsó gumija meggondolta magát, és akkor én visszaadtam, úgyhogy nagyon erős. És ugye amit hallottam róla, hogy eddig aki így leméregette, tehát ezek még sose sikerült 600-at mérni, csak plusz 600 fölötti teljesítmény, brutálisan erős a motorja, nehéz, mint a kő, ugye ezt a kettőt majd nem tudom, hogy mennyire tudja így összehangolni. Az biztos, hogy nagyon durva rajtot fogunk menni, meg ott is hátul is nagyon gyorsan fogunk menni, de a kanyarok majd eldöntenek mindent. Játsszuk le, mert én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá. Melegítse be. Igen, jó, menjen Jani. Menjen. Ilyenkor amikor benned van a nagyobb esély arra, hogy oda csapjál, akkor érdemes azért melegíteni, és ezt én mindig így szoktam. Ezt nagyon jól csinálom, főleg a fűben, mi? Igen, híresen jó melegítesz, igen. Szerencsé, hogy az tavaly volt. Ez már egy új év. Új év, új lapok. Egyébként a maga kategóriájában nagyon jó, mert mikor a bemutatója volt tavaly, akkor volt olyan rendezvény, nem külső vendégeknek, hanem ilyen belsős úgymond, ahol összehasonlítottuk a konkurenciával, és tényleg nagyon gyors az autó. Aha. Tehát tényleg bomba gyors, azóta van belőle egy competition modell, egy picit feszesebb futóművel, picit nagyobb teljesítménnyel, de hozzáteszem, hogy szerintem már felesleges. Mutassál nekem bárkit, aki ezt ki tudja autózni, igen. Tehát
ahány rendezvényen voltam, még soha senki nem mondta azt, hogy jó ez, de nem megy eléggé. Értelek. De nem így szálltak ki belőled. Nem. Csabikám, jó volt ez, de picit mehetne gyorsabban. Kéne egy kis erő. Nem, igen, tehát ez még nem volt. Úgyhogy maga kategóriájában jó, csak hát ide egy picit János, dudálj egyet, szívem. Dicsértessék. Hát akkor nézek maga kategóriáját. Azt a büdös. Igen, és Sport Plus motormódban elég komoly hangja van. Azt kell mondanom, hogy ugye az RS5 46654, a Giulia 46656 és a Caymanod 46666. Azokat meg kéne fogni. Azokat ott meg kéne fogni. Azt meg, valahogy. Valahogy. Azt ki kell autóznod. Azt ki kéne. Majd nézek valami rövid utat. A megmozdulás maga nem volt akkor a szám, viszont utána azért elindul. Viszont utána keményen elindul. Egy picit melegebb hőmérséklet jobb lenne a gumina. Első körben nem igen. tűnik. Nem tudom, hogy mindent kikapcsolta, vagy hogy megy vele. Ugye különböző hajtási módok vannak, az fontos. Ugye eleve a menetstabilizátor van teljesen bekapcsolt, van a M-Dynamic mód, az MDM, illetve van egy kikapcsolt mód, és magát a hajtást is lehet összkerékhajtás, akkor van egy, hogy 4WD Sport, aha, amikor szintén összkerék, de a hátulját jobban mozgatja, illetve van egy sima kétkerékhajtás üzemmód is. Nem tudom, melyikbe megy. Hát nagyon kíváncsi vagyok. A mért köridő 46,464 ezred. Na. Nem látszik rajta, hogy gyors, és kérlek szépen 464 az konkrétan megveri ezeket, amikről beszéltünk, az R8 mögött van másfél századdal. R8 mögött másfél századdal. Igen, és megveri az R2-es Peugeot, az RS5-öt meg a Giulia QV, tehát a harcos 656, igen, azt a szintet azt megveri igen, két tizeddel. Igen. És az R8 mögött van másfél századdal. Az durva. Ez jó. Igen. Ez jó. Hát és megnézzük, hogy a tudásod az elég arra, hogy még egy picit feszüljön. Nincs meleg, úgyhogy szerintem inkább menjen vele. Menjél akkor, igen, nézzük meg, hogy mi a vége. Így is jó, mert konkrétan 46,460, és az azt jelenti, hogy másfél századdal van az R8 mögött, és két tizeddel megveri azt a target időt, amit vártunk. Tehát a 46,600-as RS5 Giulia Cayman, az két tizeddel, és egy minimálisan tényleg századokkal van a R8. Hát remélem, hogy ő most kiadta. Én ebbe bízom, ugye gyakorlatilag a leggyorsabb időnk, a Porsche, az azért egy picit arrébb van, mert az 45,744, tehát hogy akkorát nem fog tudni gyorsulni, de hogyha 46 elejébe belenyúlna, azért az is óriási dolog. Kicsivel több tapadása lesz így attól, hogy melegebb a gumi, már az jó. Tök érdekes, hogy nem tűnt gyorsnak. Én azt mondtam pont a Csabinak, hogy egyáltalán tűnik gyorsnak. Hát egyrészt próbáltam türelmes lenni, kettő tolja az orrát, tehát azért ugye a kanyarok elején ilyen nagyon furcsa volt. A egyenesben viszont ami történik, tehát ott én azt hittem felszállok. Tehát hogy ott a hátsó egyenesben viszonylag rosszul sikerült befordulni, majd oké, padlógáz, hiszen összkerekes, majd befordítja irányba, és így elkezd gyorsulni, vagy az csak azt jelenti, hogy azt a szentségit mi lesz itt a féktávon, tehát hogy annyira tol, brutálisan erős. Óriási, nagyon kíváncsi vagyok Csabi kezére ebben az ügyben. És az a baj egyébként, hogy viszonylag nehéz vezetni. Nagyon érdekes. A te rajtodnál is azt láttam, hogy nagyon lassan mozdul meg, és egy ilyen fél másodperc után rúgja el. Igen. Tehát valószínűleg azért a súlyt megmozdítani elsőre, azt még ezzel a hajtással sem könnyű. Igen. És mondom, nagyon küzdős ez is. Tehát hogy rá kéne erre érezni, így hogy egy körből, és úgyhogy nagyjából 4 hónapja mentem vele, azt hiszem. Ezért érzem azt, hogy a Csabi még talán tud faragni, mert hát ő azért nagyon nézd meg ott az egyenesben, mennyivel elmegy. Nagyon kíváncsi vagyok majd a végsebesség telemetri adatra, hogy megveri az R5-öket. Tehát, hogy brutális. Tehát, hogy... És ugye ki lehetne kapcsolni, és akkor driftelni is a... Hát itt is, hogy beleérsz a gázba, úgy bele kell korrigálni, hogy úton tartsd. Óriási, hát nagyon kíváncsi vagyok. A mért köridő 46,245 ezred. Mondtam, hogy ebből... Az azt jelenti, hogy akkor megverte két tizeddel az R8-at, rád vert ugye két tizedet, az, ami szerintem minimális ahhoz képest, hogy mennyivel többet mentő vele. Tehát elmondhatjuk, hogy utcai autóból egyedül a 911 GTS veri. És hogy azért az R8-at leverte két tizeddel, azért az júj.
És hát akkor még nem tudjuk, hogy a fekete mit fog. Igen. Fú. Az nagyon komoly. És szerintem ezen még nem a legjobb első gumi van. Ha lenne egy kicsit több tapadás elől. És előtte a Monster Kart van, a Porsche és csak versenyautók, ez most az abszolút 7. idő. Gratulálunk! 46.200 valamennyi, tehát 2 tizedet tudtál adni a Janinak, és ezzel a 2 tizeddel gyakorlatilag meg is verted az R8-at, ugye már századok voltak csak különbségben. Ez egy nagyon komoly idő, abszolút 7. most, csak a Porsche van előtte, a Monster Kart és csak versenyautó. Nem vagyok maradéktalanul elégedett, az az igazság. Mikor lennél? És erre is majd várjuk a kommenteket. Köszi, majd válaszolgathatok mindenkinek. Igen. Nem, csak tudom, mit tud az autó, és a rajt nem volt úgy, mint kellett volna. Ezt mondtam a Janinál is, és nálad is, hogy ahogy elmozdul, az nekem lassúnak tűnik. Nem, ennél jobban el tud indulni az autó, az egészen biztos. Meg ami meglepett még, hogy az első 2 kanyarba picit túl sokat csúszott a hátulja. Nem szokott ennyit alapvetően, tehát ha egy pici hőmérséklet van a gumiba, akkor sokkal jobban tapad. Emiatt nem voltak olyanok a kigyorsítások. Úgyhogy szerintem... Hát valószínűleg én csak az elejét tudtam megmelegíteni, mert én meg pont ezt mondtam, hogy nekem az elejét tologatta. Aha. Nekem már akkor felmelegítettem az elejét, de hát ugye már még maradt. Úgyhogy, de hát ott, amit megy a hátsó egyenesbe, az elképesztő. Az nagyon kíváncsi vagyok a sebességadatra is. Botrányosan megy az autó, tehát, de ezt tudom, tehát nemrégiben például tavaly hát igen. Volt olyan szerencsém, és a Nordschleife-én taxiztattam ilyen M5-össel, és egyenesbe úgy megy, mint a versenyautó, tehát olyan sebességértékek vannak, hogy nem érted, csak hát időben el kell kezdeni kontrázni, hogy valahogy elforduljunk. Amikor tudod, hogy jön a kanyar, meg képbe, hogy új, majd mindjárt jönnek a gyerekek. Igen, úgyhogy... Szuper. De azért örülök, hogy az R8 fölé mentünk, igen. Porsche mögé. Ez szerintem reális. Ez így megnyugtat. Ez így azért... Most jól alszol. Köszönöm. Na most ugye jön valami, akkor nézzük meg, Jánoson, mesélj egy kicsit a feketéről, amit nagyon-nagyon vártunk mindannyian. Mióta van GTR? Hát én nem tudom, de már nem tudom hányadik verziója. És ugye egy nagyon szép Nürburgringi kötődése van, hiszen azzal mindig megfutják a legjobb időt, majd valaki megdönti, tehát folyamatosan erre van kihegyezve a Nissannak, hogy ez a full sportmodellje. Annól ugye egyszer volt egy sztori, aztán még tőled hallottam, hogy a Porsche-sok szétszettek egyet, és azt mondták, hogy ennyiből nem lehet összerakni, tehát hogy annyira durván meg van ez csinálva. Ettől függetlenül nagyon sok rossz tapasztalatom is van a GTR-rel. Nálam volt pont egy 2017-es modell, azt hiszem, egyszer 3 napig, akkor 2-szer vissza kellett vinni szervizbe, úgyhogy nagyon remélem, hogy ezt a 2 kört kivírja. Én nekem olyan emlékem volt vele, hogy az első szériánál még benne volt a leírásban, nem tudom, most benne van-e, hogy azt hiszem 3 rajtprogramig. Igen. Igen, tehát azért igen, ez tök igaz az a sztori, ami annó volt, hogy a Porsche szétszedte, hogy csinálnak ennyiből, mert ugye ezt annó a Porsche Turbo ellenfelének állították be, hogy ugyanazt tudja fele annyiért. Igen. Most azóta ez a fele annyi, ez sokkal följebb csúszott egyébként, tehát már messze nem a fele, inkább 2/3, és még mindig nem tudja szerintem ugyanazt. Most egy körön a Nordschleife-én valószínűleg tudja, de például a Ride programot, ha nézzük, a Porsche nem is mond számot, de gyakorlatilag a gyári emberek szerint 2000 az szinte garantált, de van olyan autó, amiben 5000 Ride programot csináltak, 5000. Tehát az azt jelenti, hogy ha van egy ilyened, és minden nap rajtolsz egyet, mert a közértbe úgy érsz oda a leggyorsabban, akkor is azért egy... pedig az pontos, de a tej nehogy meghívjuk. Az egy 15 évig minden nap ezt eljátszhatod, tehát azért az elég sok. Igen, ebben meg mondjuk 5 alkalom után már igen, tehát azért a nüanszokban van különbség. Nekem személyes élményem annyi volt vele még egy nagyon régi verziójával, mert szerintem tényleg egy 2009-10 körül már jöttek ki a GTR-ek, és volt egy akkor ilyen 700 lóerősre tuningolt verzió, és akkor azt ilyen országúton kipróbáltuk, hogy fú, de megy egyenesbe, és tényleg nagyon ment egyenesbe. Sokkal ment, de nem itthon ment, úgyhogy mehettünk annyival, mert 300 fölött ment az autó, fantasztikus, de egyébként nem tudom, azzal az autóval, ami nálad volt 3 napig, azzal néhány kilométert én is mentem, és nekem tök furcsa volt, hogy kanyarba úgy feszül az egész, a hajtáslánc annyira merev, úgyhogy azért egy kompromisszumos autó. Hát nézzük meg, hogy ki megy vele, mert azért ezt egy körből meglovagolni nem kis pálya. Játsszuk le, kíváncsi vagyok, hogy ki kezd, és én is. Mit tudunk csinálni. Még most nem. Még most nem. És még most sem. Nem.
Ennyire sötét a szemüveg? Vagy Ugye? Hogy nem látom mindenről, figyelj, hol vagyunk? Értem, tévéműsor. Ja, Mehetek megint melegíteni? mindegy, megyek én, ha akarod, Ja, az úgy nem. fair. Megyek? De te nyertél, úgyhogy te mondjad meg. Ja. Akar másodiknak menni. Igen? Nem, te nyertél. Hát Te nyertél. Ja, én? Igen. Tényleg nem látok semmit benne. Akkor nem menjél egyáltalán. Én megyek én. Szóval nagyon kíváncsi leszek. Én nagyon, mert azt nagyon vártuk mindannyian. Azért szép ez a kocsi. Jó Szépen formája szép, van. igen. És ahhoz képest, hogy tényleg 2009-2010 óta van, ahogy Zsabi is mondta, ahhoz képest a forma nem sokat változott, szinte semmit, és még mindig élhető. Tehát nekem ezek az élek, ezek Igen. jók voltak 10 éve, és jó lesznek még 10 év múlva is. Nekem nagyon milyen felemás érzéseim vannak vele kapcsolatban. Tényleg egy külön biztos egy nagyon jó kocsi, bár lehet, hogy itt most nem fog akkor átmenni. De vannak barátaim is, akinek volt, mind eladta. Tehát azért Az a baj, hogy közös barátunk is, nekem aki is volt. csak olyan ismerősöm van, aki kell egy ilyen, volt, és nagyon És gyorsan egyébként az összes megszabadultak tőle. faceliftnél tudom, hogy a Nissan ezeket orvosolgatja szép lassan. Hát nézzük. Elkezdett jó idő lenni, kezd melegem lenni. Igen. Hát Lehet, hogy attól, mert drága új a év, kocsi. új nap. Új év, új nap, új autók. Ez a két autó, amit a drón nem tud követni. Pont ezt akartam, ugyanerre, mert láttam én is a drónt, hogy mondom, na most hogy harcolni fog egy kicsit. Kicsit komolyabb volt rajta, mint a BMW. Kíváncsi vagyok majd a telemetriára, hogy ezt tudjuk hasonlítani. És ez is olyan vagy máshol ülünk, nekem nem tűnnek mostanában olyan túl feszesnek a tempók. Aztán utána az időeredmény meg jó, de hogy nem, Figyelj, ez olyan is sunnyogva közlekedtek, vagy több hogy mint mondjam. 1800 km, 1860 talán biztos, hogy jól emlékszem. Tehát ez is egy nehéz autó. Mondjuk, ahogy átment a sikánon, Igen. azt a mindenségét. És nagyon tapadásra szerintem, mert nagyon nehézkesen jött. mozog, Aha. igen. Szép. Nem volt rossz kör, Erő van. erő A van. mért köridő 46,830 ezred. Az azt jelenti, hogy a TT-RS elé megy, a verseny Civic mögé, meg a Swift Super 1006 mögé. Hát a triumvirátusunk, ugye az RS5 Giulia QV Cayman-tól van 2 tizedre lemaradva. Valahol ide vártam. Valahova egyébként ide vártuk, mert én se gondoltam, hogy annyira elő tud lenni, de egyébként ha például azt a 2 tizedet megfutnád, azért az kellhetne, mert hogyha mondjuk bemegyek a boltba és vehetek egy Giulia QV-t és szerintem- ezzel lefújom, vagy azzal lefújom ezt, azért az baj. A Giulia QV nagyon jó kocsi, meg abban is ugye most azért valószínűleg nem volt tapadás annyi. Mesélj, menjen gyorsan, kell a tapadás, kell a meleg, vagy azért tudunk beszélgetni? Hát beszéltünk néhány szót, de 46-800, 2 tizeddel van a triumvirátus mögött, és azért az baj, hogyha bemegyek az Alfa kereskedésbe és veszek egy QV-t, akkor az azért ezt leveri. Mert az RS5-től nem baj, hogy leveri meg a Cayman GT4-től, de hát az az igazság, szerintem ezzel az autóval egész sok kört kéne menni, hogy ki tudjuk autózni, mert rendkívül darabos. Tehát ha gázt adok, hol az elejét tolja, hol a hátulja kezd el csúszni, mint a bolond. Elvileg a tulaj az mindent, verseny, mindenféle üzemmódba kapcsolt, a fene tudja, hogy az mit jelent. Mármint értem az alatt, hogy annyi kapcsoló van benne, hogy ez kéne egy nap, hogy azt végigolvassuk. Nem tudom, nekem egy kicsit a múltat idézi ez az autó, megmondom őszintén. Itt egy modern technika mellettünk, ahol nyomsz egy gombot, és akkor arra minden be van állítva, iszonyatú az összkerékhajtás, ebbe nem tudom, nekem furcsa a rajtnál is, nagyon a hátulját forgatja. Nem voltam elégedett az autóval, továbbra se lett a GTR a kedvencem. Biztos, hogy ennél lehetne jobbat menni vele, hogyha egy kicsi harmóniát találnánk, de nekem nagyon darabos. János, nézzük meg. Egyébként szerintem az időeredmény alapvetően azért nem rossz, tehát Dehogy is, hát figyelj, azért rohadt jó idő. ilyen autó, de Igen. bitang erős, nagyon megy egyenesen, de ég és föld a két autó. Tehát hiába ugyanaz a teljesítményszint, stb. Ég és föld. És beszélgetünk 6 tizedről, tehát igen. ez a nem minden. Nem is azt mondom, hogy a GTR lassabb, egyszerűen nehezebb kiautózni. Igen. Csak azt mondom, hogy
azzal az autóval minden nap el tudsz közlekedni. Ha ezzel minden nap kéne járni, akkor szerintem egy idő után inkább nem menné sehova. Mármint nem azért szuper autó, félre ne értsétek, de ez nagyon kompromisszumos. Aha. Kemény, ráz, darabos. Mint az összes egyébként igazi sportautó, és ez a kellemetlen, hogy most már látjuk a listából, hogy de lehet ellenük olyat venni, amivel lehet utcán közlekedni. Igen, amellett, hogy borzasztó sportautó. Ha valaki csak arra tud tartani egy autót, hogy örültködjön, lehet, hogy neki ez a jó autó, mert meg kell zabolázni, tényleg egy olyan autó, amit trükközni kell vele. Az első kanyarba egyből már túlmentem egy picit. Igen. Aha, elkezdtem fékezni, és kicsit elkezdte tolni az órát, nehezen fordult be, tehát ebbe a körbe bőven volt még, csak nagyon darabos, mondom. Janinak azt mondtam, hogy ugyanúgy, mint az M5-nél, ennél is azt látom, hogy olyan sunnyogós, tehát hogy amit beszéltünk veled is, hogy nincs hangja, tehát ahhoz képest, hogy 46-os köröket megyünk, és itt csapkodjuk az abszolút időket. Igen. Nekem most ez kívülről egyik sem tűnik olyan eszeveszett gyorsnak, de szerencsére az óra, hála Istennek, jót mutat. Neki is tolja az órát, innen hallom. Igen. És nézd meg, rálép a gázra, és elkezd a hátulja, és így nem lehet, tehát ez rosszabb lesz, mint a tiéd. Nem biztos, mondom, nekem is volt benne hiba. A mért köridő 47,5 ezred. Még 2 tizeddel lassabb, tehát a 46-800 a vége. Figyelj, nem rossz, tehát ne legyünk csalódottak, de majd ő is el fogja mondani. Szerintem ennél tud többet az autó, csak marha sokat kéne vele menni. Nagyon darabos. És ezt mindig elmondjuk, hogy akkor, hogyha sokszor mentek, vagy amikor visszahozunk egy autót, és csak másodszorra mentek vele, már mennyivel könnyebb, de itt ez a lényeg, hogy elsőre mit lehet. Tehát mi egy package-et is nézünk egybe, hogy az milyen elsőre. A GTR egy nehezen vezethető autó. Ebbe beugrasz, nem tudsz vele egyből gyorsan menni. Igen. Megijeszt. Mármint nem ijeszt meg engem, de aki először beül és elkezdi vezetni, nem fogja tudni, hogy mit csinál az autó. 47-0, tehát Csabi nyert azzal a 2-10, de nem óriási különbség. Nálad is azt láttuk, hogy darabos volt. Hát ez borzasztó. Tehát én sokkal durvább jelzőket használnék erre a kocsira. Tényleg tökéletes, olyan, mint egy régi Porsche, mondjuk egy ilyen 15 évvel ezelőtti Porsche. Iszonyat darabos, eltolja az elejét, rálépsz a gázra, egyből annyira megy a hátulja, hogy gyakorlatilag folyamatosan gépészkedned kell. Vissza lehetne majd elemezni a telemetriából, hogy hány kormánymozdulatot csináltam, hogy tudjak vele valahogy körbeérni. Nagyon erős a motorja, meg nagyon jó a fékje is, tehát hogy vannak jó dolgok, de valahogy az összhang az nagyon nem áll össze. És tényleg egy ilyen modern összkerekessel, akár egy Insignia GS-it is például, igen, hogy mennyivel barátságosabb azt vezetni, persze az nem ilyen erős, de... De nem az erejével van baj. Nem az ereje, hanem ahogy reagál bármire. Igen. És elindul a rajtba, meg tök jó, de utána ott nem akart megállni, mert valahogy úgy érzékelte, hogy most nem akar. És utána is tényleg ez a folyamatos gépészkedés, tehát gyakorlatilag 5-ször úgy leizzadsz a kocsival, mintha ezzel, vagy akár egy R8-al, amikor körbe mentünk. Csabi hasonlókat mondott, igen. Tök kezelhető autó ehhez képest. Tehát, hogy igazából ebben van a köridő, hogy folyamatosan gépészkedsz, hogy egyáltalán az úton tartsd. A BMW M5 az elvárásoknak megfelelően fantasztikusan ment, és a teljesítménye elképesztő volt. Érdekes, hogy az autó nem ment egyformán a két pilóta alatt, ami egyébként már sok járműnél volt jelenség, azonban egy M5-től nem ezt vártuk volna. Jani jobban rajtol, de még a 60-as tempó elérése előtt egy váltás alkalmával megtorpan alatta a kocsi, így Csabi 2,851 ezred alatt éri el a target sebességet. Sajnos ez a különbség a hosszú egyenesben is megismétlődik, így Janinak nincs esélye. A csúcssebesség így szintén Csabié 137,7 km/h-val, ami az eddigi egyik legmagasabb értékünk. Csabi nagyon jó kört rakott össze, ez látszik az oldalgyorsulási értéken is, amely 1,12 G. Érdekes, hogy az M5 annyira erős, hogy az utcai autók között rekorder Porsche tempójánál 4 km/h-val gyorsabb az egyenes végén. A GTR ellentétben a BMW-vel legalább mindkét pilótánk alatt egyformán teljesített, sőt a sikán kivételével egészen egyformán ment a két fiú is. A 1,5 tized különbség szinte minimális, és ezt Csabi a sikánban nyeri meg. A GTR jobban gyorsul, mint az M5, hiszen már 2 másodperc alatt 60-on van, és jobb az oldalgyorsulási értéke is, méghozzá 1,2 G-vel. Az egyenesben csak 2,6 km/h-val lassabb, mint az M5, egészen pontosan 135,8 km/h-val. Mindent egybevetve a GTR remek kis kocsi, és ha kicsit kevésbé lenne darabos, akkor nagyon komoly eredményre lehetne képes.
Hát srácok, azért nem volt ez rossz kezdés 2009-ben. Én tartanám az első mondatot, hogy azért ne legyen rosszabb. Ne legyen rosszabb. Tehát csak ilyen autókat küldjetek, 500 lóerőt már nem marad, nem érdekel semmi, nem? Viccelünk bármivel jelentkezhettek? Nem, azért bármivel nem. Bármivel, majd meggyőzöm. Ha ide klikkeltek, akkor tudtok csatlakozni a csatornához, hogy ne maradjatok le egyetlen köridőről se, ha ide jobbra föl, akkor pedig visszanézhetitek az előző adást, ami egy visszatekintés volt gyakorlatilag a tavalyi évünkre, ami hát nem volt annyira rossz, így lássuk be, hogy volt benne egy 230-240 darab autó, úgyhogy azért az vicces volt. Illetve összesen, bocsánat, tavaly csak 100, igen, jó, én kérek elnézést. Tartsatok velünk mindenféle média felületeinken, Insta, YouTube, Facebook, kövessetek bennünket, és jövő héten újra találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.